21 dolog, amit 21 év alatt megtanultam. Sosem fogod igazán késznek érezni magad azokra a dolgokra, amik megijesztenek, de lépned kell, ha változtatni akarsz. A gyógyulás nem lineáris folyamat. Ha mindig mindent úgy csinálsz, ahogy csináltál, azt fogod kapni, amit mindig is kaptál. Segítséget kérni nem gyengeség, hanem erény. Ha nem kérdezel, a válasz mindig nem lesz. Ha igazán akarná, megtette volna. Hibák nélkül nincs siker. Az az ember, aki ok nélkül bántja a másikat, önmagával nincs rendben, a saját kisebbségi érzetét kompenzálja. Amilyen energiát közvetítünk, olyat is kapunk vissza másoktól. Ha nincs benne rizikó, nem is igazi vállalás. Nincsenek véletlenek. Minden okkal történik, még akkor is, ha jelenleg nem látjuk a dolgok miértjét. A változás jó. Engedd, hogy megtörténjen. Ne fogadják kritikát attól, akitől nem kérnél tanácsot. Mások szépsége nem veszel a miénkből. A minőségi idő felbecsülhetetlen. Mentális egészség nélkül nincs fizikális, fizikális nélkül pedig mentális. Bármire képes vagy, ha hiszel magadban. Ha ő nem akar magától, nem fogod tudni megváltoztatni. Tiszteld a másikat pont úgy, ahogy azt cserébe másoktól te is elvárod. Légy önmagad, hiszen soha nem fogsz tudni, és nem is kell mindenkinek megfelelni. Addig, ameddig nem tanulod meg feltételek nélkül szeretni magad, más sem fogja tudni neked viszonozni azt.